Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 I apologize, you got a little confused this morning. Bocsánat, de egy kicsit megzavarodtam ma reggel. I remembered that I had enough time to go take my medication after the Devī meeting this morning, and then to do some other things that I had to do after I take my medication. Azt hittem, hogy lesz idő arra, hogy bevegyem a gyógyszereimet, meg elintézek pár dolgot, amit utána kell, miután elmentem Devī meetingről. But I forgot that the Devī meeting was an hour later than it was supposed to be, than it was expected to be. De megfelejtettem, hogy órával később voltam, hogy a üdvözlésen, mint kellett volna. So I had to run back here to the class. Vissza kellett futnom, hogy a beszélt adjuk. And not only that, but I wasn't planning to speak very long this morning. És egyébként csak terveztem, hogy sokáig beszélnék ma reggel. And I had to ask Swami Mahārāja to please take over after I finish. És kértem Swami Mahārājat, hogy vegye át, miután befejeztem. So I'm going to speak even more brief. Én most még rövidebben fogok beszélni. Sorry, Maharaj. It's part of growing old. Azt hiszem, hogy annak érzem, hogy keresztül az ember elfelejt dolgokat. So we're going to speak a little bit today, obviously, about Rādhārāṇī, because it is her appearance day.
Persze a mai napon egy kicsit Śrīmati Rādhārāṇīról fogunk beszélni, mert ez az ő megjelenési napja. But when I look at my own qualification for speaking on such elevated topics as this, I rightfully so feel unqualified to do so. De ehhez meg kell nézni a saját képesítettségemet arra, hogy beszéljek Śrīmati Rādhārāṇīról, amire azt hiszem, hogy ez nem elegendő. Who am I to speak about the glories of Śrīmati Rādhārāṇī? Beszélni Śrīmati Rādhārāṇīról. If Krishna is so difficult to understand, just imagine how difficult it is to understand Radharāṇī. Hogyha Krishnát őt ilyen nehéz megérteni, akkor el tudjuk képzelni, hogy milyen nehéz lehet Śrīmati Rādhārāṇīt megérteni. And as we know, unless one gets a drop of mercy from Krishna's lotus feet, we can never understand Krishna's greatness. És tudjuk, hogy addig, ameddig meg nem kapjuk Krishnának a lótuszlábának a nektárjának egy cseppét, addig nem leszünk képes megérteni őt. So, what to speak of? There's a few residents of this garden that I'm going to let them live someplace else. But to speak of understanding Śrīmati Radharāṇī's glories. Akkor mit mondhatnánk arról, hogy valaki megértse Śrīmati Rādhārāṇīnak a dicsőségét? But we do know that she is the embodiment of mercy and compassion. Tudjuk, hogy ő a kegy és a könyörületességnek a megtestesülése. It is one of her qualities. Ez az ő egyik tulajdonsága. She is Krishna's compassion personified. Hogy ő Krishnának a könyörületességének a megszemélyesülése. Because she has Krishna under her control. Mert ő az, aki kontrollálja Krishnát. And she can claim possession of Krishna. És kijelentheti, hogy ő Krishnának a tulajdonosa. She can say Krishna is mine. Kimondhatja azt, hogy Krishna az enyém. So anyone who could say Krishna is mine has the power to give Krishna to others. Bárki, aki elmondhatja magáról, hogy Krishna az enyém, ő neki megvan a hatalma, hogy odaadja Krishnát másoknak. And there's nobody who can stake a claim that Krishna is mine more than Śrīmati Radharāṇī. És az a személy, aki igazából kimondhatja ezt, hogy Krishna az enyém, a Śrīmati Rādhārāṇī. She knows how to please Krishna better than anyone. Ő jobban tudja, hogy hogyan lehet elégedetté tenni Krishnát, mint bárki más. It's a verse in Chaitanya Charitamrita. Govinda Nandini Radha Govinda Mohini Govinda Sarvasva Sarvakanta Shiromani. That Radha, she is the one who can please Krishna. Chaitanya Charitamritában ez a vers, ami azt mondja, hogy Radha, ő az az egyetlen, aki ismeri Krishnát. And she is the one who completely enchants Krishna. Ő az egyetlen, aki teljesen elbűvöli Krishnát. She is the be-all and end-all of Govinda. Ő Govindának a mindenem. And she is the crest jewel of all of Krishna's consorts. És ő Krishna minden hitvesének a koronaékköre. So because she has the capacity to serve Krishna in the greatest way, which is most pleasing to him. Mivel ő neki megvan az a képessége, hogy úgy szolgálja Krishnát, ami a legelégedettebbé teszi őt. Then, if we have any hope of doing something that would be pleasing to Krishna, an intelligent person would be thinking, let me try to get Śrīmati Radharāṇī's attention. És hogyha reménykedünk abban, hogy teszünk majd valami olyat, ami elégedetté teszi Krishnát, akkor ahhoz először fel kell hívnunk Śrīmati Rādhārāṇīnak a figyelmét magunkra. Let me do something that will assist her in pleasing Krishna. Hogy kérlek, segíts abban, hogy valami olyat csináljak, ami elégedetté teszi meg Krishnát. Because who am I to please Krishna? Mert ki vagyok ilyen, hogy elégedetté tegyem Krishnát. I remember Tamal Krishna Maharaja, I think it was told a story about when Prabhupada was looking at a painting of the gopis.
Azt hiszem, hogy Tamán Krisna Mahārāja mesélte ezt a történetet. Prabhupád egyszer nézett egy festményt, amin a gópik voltak. It was for a new publication. I think it was for a German publication. Ez egy új kiadás volt, azt hiszem egy német kiadás. Prabhupada was looking at the picture and he was expressing how pleased he was with this picture. Prabhupád nézte ezt a képet, és kifejezte, hogy milyen elégedett látta ezt a képet. It was a picture of all the gopis standing in the background. Ezen a képen, ahol mindegyik gópia a háttérben állt. And they were all pushing Rādhārāṇī forward. És mindannyian tolták előre Rādhārāṇīt. And Prabhupada says, yes, this is very nice. Prabhupád azt mondta, hogy igen, ez nagyon szép. This is how a devotee thinks of how to push others forward. And all the gopis, they never want to actually even, many of them don't even want to be directly connected with Krishna. Hogy ez szép, hogy a bakták itt tolnak előre másokat. Ott vannak a gópik, és sokan közülük nem vágynak arra, hogy közvetlen kapcsolatban legyenek Krishnával. Their greatest happiness is connecting Rādhārāṇī with Krishna. Az ő legnagyobb boldogságuk, hogy a kapcsolatba hozhatják Rādhārāṇīt Krishnával. And if they can stand in the, always be in the background doing this, they have no greater pleasure than this. És hogyha ott állhatnak a háttérben, amíg ez történik, akkor ebből a legnagyobb boldogságot merítik. And Prabhupada was saying, yes, this is a good devotee. És Prabhupád azt mondta, hogy igen, ez egy baktának a hangulata. He was very pleased with it. And he says we should always be eager to stay in the background and push others forward in their service with Krishna. Nagyon elégedett volt, és azt mondta, hogy a háttérben kell maradnunk, és kell másokat előre tolnunk, hogy ők szolgálhassák Krishnát. But Rādhārāṇī is so merciful, so magnanimous, Rādhārāṇī annyira kegyes, annyira csodálatos, that she gets a pleasure 10 million times greater by making all these different arrangements to bring the gopis to Krishna. hogy 10 milliószor nagyobb boldogságot merít abból, amikor elrendezéseket tesz arra, hogy ezek a gópik, ezek Krishnával lássanak. Then being herself personally present with Krishna. Mint az, amikor ő személyesen van együtt Krishnával. So, just consider how magnanimous she is. Csak képzeljétek el, hogy mennyire lenyűgöző. And just consider how could Radharāṇī get the pleasure 10 million times greater than being directly with Krishna unless Krishna was pleased. És képzeljétek el, hogy van ez, hogy Śrīmati Rādhārāṇī 10 milliószor nagyobb boldogságot merít abból, hogy másokat hoz össze Krishnával, mint amikor ő van ott Krishnával. So this is how magnanimous Radharāṇī is that although the gopis always want to stay in the background and bring Radharāṇī to Krishna because she knows how to please Krishna best. És mivel ő ennyire lenyűgöző, a gópik mindig próbálják őt előre tolni, hogy ő legyen Krishnával, mert ő tudja a legjobban, hogy hogyan lehet elégedetté tenni Krishnát. And she definitely pleases Krishna best, but she pleases Krishna even more by making all these different arrangements to have the gopis meet with Krishna too. És kétségtelenül ő az, aki legelégedetté tudja tenni Krishnát, de mégis még elégedettebb akkor, amikor elrendezéseket tehet arra, hogy ezek a másik gópik találkozhassanak Krishnával. And therefore, she is most merciful in this way and very compassionate. És így módon ő a legkegyesebb és nagyon könyörületes. Prabhupada says, I was just looking before I came, Prabhupada says in the, I think it's in the Nectar of Devotion about compassion. Prabhupád mondja az odadás nektárjában a könyörületességről. He's talking about Krishna's compassion. Krishnának a könyörületességéről beszél. And he said how Krishna's compassion was manifest, was exhibited before Bhishmadev. És arról beszél, hogy Krishnának a könyörületessége hogyan nyilvánult meg, amikor Bhishmadévvel volt. When Bhishma was lying on his bed of arrows. Amikor Bhishma a nyílágyon feküdt. And Krishna forgot his own position. Krishna elfelejtette a saját helyzetét. He was so eager to come before Bhishmadev in his presence. He just completely forgot his own position as the Supreme Lord and hastily went to be before him as he was passing from this world.
Annyira mohó volt arra, hogy ott lehessen Bhishmadevvel, hogy teljesen elfeledkezett arról, hogy ő az Istenség legfelsőbb személyisége, és csak arra vágyott, hogy ott lehessen Bhishmadevvel. And when Krishna saw Bhishma's pitiable condition, he began to speak with tears in his eyes. És amikor Krishna látta Bhishmadev számlálomra méltó helyzetét, akkor könnyekkel a szemében beszélni kezdett. And Prabhupada says he also forgot himself in his compassion. És Prabhupád azt mondja, hogy a könyörületessége miatt is feledkezett el így magáról. He says, therefore, instead of offering obeisances to Krishna directly, devotees offer obeisances to his compassionate nature. És azt mondja, hogy ezért a bakták ahelyett, hogy közvetlenül Krishnának ajánlanák a hódolatukat, Krishna könyörületes természetének ajánlják azt. Actually, because Krishna is the Supreme Personality of God, it is very difficult to approach him. Mivel Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége, ezért valójában nagyon nehéz megközelíteni. But the devotees, taking advantage of his compassionate nature, de hogyha a bakták kihasználják az ő könyörületes természetét, which is represented by Rādhārāṇī, amelyet Śrīmati Rādhārāṇī képvisel, always pray to Rādhārāṇī for Krishna's compassion. mindig imádkozzatok a Śrīmati Rādhārāṇīhoz Krishna könyörületességéért. So Prabhupada is explaining that Rādhārāṇī is actually the representative of Krishna's compassion. Śrīla Prabhupád magyarázza, hogy Śrīmati Rādhārāṇī valójában Krishna könyörületességének a megtestesítője. And therefore, if thinking that we want to do something that is pleasing to Krishna and give something to Krishna, és ugye úgy gondoljuk, hogy csinálunk valamit, ami elégedetté teszi Krishnát, amiben adunk valamit Krishnának, then it is considered to be better to go to Radhārāṇī and give it to her and say, can you please recommend me to Krishna? akkor az sokkal jobb, hogy oda megyünk Rādhārāṇīhoz, és odaadjuk neki, és azt mondjuk, hogy kérlek, beajánlom el engem Krishnának. Because if Radharāṇī recommends to Krishna, Krishna can't refuse. Mert ha valakit Śrīmati Rādhārāṇī ajánl Krishnának, akkor Krishna nem tudja elutasítani, visszautasítani. She controls Krishna. Ő az, aki kontrollálja Krishnát. How can he refuse if Radharāṇī recommends? Hogyan tudna bárkit is visszautasítani, akit Rādhārāṇī ajánl? Just like Krishna says, if you offer me the leaf, flower, fruit, and water with love and devotion, I will accept. Mint ahogy Krishna mondja, hogy ha ajánlasz nekem egy kis vizet, virágot, levelet szeretettel, akkor én azt elfogadom. But if you give a flower, leaf to Radharāṇī and say, can you please offer this to Krishna? És hogyha fogsz egy levelet, vagy egy virágot, és odaadod Śrīmati Rādhārāṇīnak, és azt mondod, hogy kérlek, felajánlod ezt Krishnának, then what better way it is to get something to Krishna and to get recognized if Radharāṇī makes some recommendation on our behalf. akkor mi lehetne ennél jobb módszer arra, hogy adjunk valamit Krishnának, és Krishna Śrīmati Rādhārāṇī ajánlása miatt felismerjük vele. And Prabhupada also says something very wonderful about Radharāṇī, which I'll repeat here and I'll end so that Niranjana Maharaj can also speak. Because I think we're supposed to end by 11. Śrīla Prabhupád mondott még valami nagyon szép dolgot, amit megismertek, és aztán be is fejezem, hogy Niranjana Maharaj is tudjon beszélni, mert 11-kor be kell fejezni. Prabhupada on Radhastami day, he was giving a lecture, obviously about Radharāṇī. Prabhupád Radhastami napján adott egy leckét, természetesen Śrīmati Rādhārāṇīról. So he says, so our today prayer to Radharāṇī, we pray to Radharāṇī because she is the pleasure potency of Krishna. Azt mondta, hogy ma imádkozzunk Rādhārāṇīhoz, mert ő Krishnának a gyönyörű energiája. She is the personification of Krishna's pleasure potency. Ő Krishna gyönyörű energiájának a megjelenése. So Krishna, he has three primary potencies. He has Sat, Chit, and Ananda. Krishnának három elsődleges potenciálja van, a Sat, Chit és az Ananda. Or his Sandhini potency, his Samvit potency, and his Ladini potency. Vagy pedig a Sandhini, a Samvit és a Ladini energiák. And we oftentimes say that the Sat is this aspect of eternality. A Sat energia, ez az örökké valóságnak az energiája. And the personification of this Sandhini potency, of course, is Lord Balaram. És a Sandhini energiának a megtestesülése az Úr Balarám. Lord Balaram actually creates all the different varieties of the spiritual world. Az Úr Balarám az, aki lelkivilág változatosságát teremti.
And whatever is created, of course, there is some form. És persze bármi, amit megteremtenek, annak van valami formája. And it's even said that Krishna's form is coming from Balaram. És ezért még Krishnának a formája is Balarámtól All the form and all the varieties of the spiritual world are manifest by Balaram, who assists the Lord in this way. A lelki világ minden változatosságát és formáját az Úr Balarám nyilvánítja meg, aki így módon szolgálja Krishnát. And therefore he is the personification of this Sandhini potency. És azért így ő a Sandhini energiának a megtestesülése. And then the Samvit potency is knowledge. A Samvit energia, ez a tudás. Sat, Chit, knowledge. And yes, Maharaj, am I doing? Is done something wrong? I just want. Okay, I just very conscientious. It's okay. So I'm just looking for Mañjarī. Okay. I don't think he's here. Sorry. No, it's okay. When you looked in, I thought, uh-oh. Paranoid. Thought I said something wrong. See, I'm not fully cognizant, obviously. I'm not very much in need of this chit potency. So, the personification of the chit potency is Krishna himself. A chit energiának a megszemélyesülése, ez Krishna maga. Another manifestation of knowledge is in the spiritual world is to know who we are and what is our relationship with Krishna. A tudás másik megnyilvánulása a lelki világban, hogy tudatosak vagyunk, hogy mi kik vagyunk, és milyen kapcsolatunk Krishnával. Called Sambandha. Ezt úgy hívják, hogy Sambandha. Sambandha means to know what is my relationship with Krishna. Sambandha azt jelenti, hogy ismerjük a kapcsolatunkat Krishnával. But this Samvit potency in the spiritual world, the devotees, all they know is Krishna is my friend. De a Samvit energia másképpen jelenik meg a lelki világban, ott a bakták csak annyit tudnak, hogy Krishna, hát ő a barátom. Balaram thinks Krishna is my brother. Balaram úgy gondolkozik, hogy Krishna az öcsém. Yashoda, she thinks Krishna is my son. Yashoda úgy gondolkozik, hogy Krishna, hát ő a kisfiam. That is their full manifestation, perfect manifestation of the Samvit potency. Ez az ő Samvit energiájuk, ez az ő tökéletes, ez az ő számukra a Samvit energia tökéletes megnyilvánulása. Their knowledge is complete. És ez így teljes. They don't need to know anything else. Nem kell tudniuk semmi mást. They don't even know how great they are. Azt se kell tudniuk, hogy ők maguk milyen nagyok. They don't even know how happy they are. Azt se kell tudniuk, hogy mennyire boldogok. All they know is their ecstasy in knowing Krishna. That's all. He's my friend, my lover, my son. Annyit kell csak tudniuk, hogy extázisban vannak, mert tudják, hogy kicsoda Krishna, a barátom, a testvérem, a gyermekem. And in fact, their knowledge is considered to be the highest knowledge. És ezért az ő tudásukat a legmagasabb rendű tudásnak számítjuk. The highest knowledge is called Niranjana Swami. A legmagasabb tudást úgy hívják, hogy Niranjana Swami. No, Niranjana Swami means? Tudjátok, hogy ez mit jelent? Anyone? Mañjarī knows. Mañjarī tudják. Zero knowledge. Huh? Zero knowledge. Zero knowledge. Yeah. Ez azt jelenti, hogy nulla tudás. The highest knowledge is that they have no knowledge. A legmagasabb rendű tudás, hogy nincs tudás. That's the highest. Ez a legmagasabb. Imagine. Képzeljétek el. Different stages of knowledge. Tudásnak különböző szintjei vannak. Pratyaksha, attaining knowledge through sense perception. Pratyaksha, ami azt jelenti, hogy az érzék felfogáson keresztül szerezni tudást. And that is receiving knowledge through hearing. Aztán ott van, amikor tudást szerzünk a halláson keresztül. And then there's the knowledge that's received
through realization. Aztán ott van a tudás, amit a megvalósításon keresztül szerzünk. And then there's a platform called the Hoksaja. It's the knowledge which is understanding the expanse of the spiritual world. Aztán ott van az a szint, amit úgy hívnak, hogy adhoksaja, a lelki kiterjedésnek a megértése. That knowledge which is, we can't demand it. We have to just pray that it will come. Az a tudás, amit nem tudunk kikövetelni, hanem csak imádkozni tudunk, hogy egy napon eljöjjön. We can't obtain that Hoksaja by mental speculation. Ezt az adhoksaját nem tudjuk elérni elmebeli spekulációval. Neither can we force it to manifest, to be revealed in our hearts. Se nem tudjuk kikényszeríteni, hogy ez megnyilvánuljon a szívünkben. It is manifest only by divine mercy. Ez kizárólag az isteni kegyen keresztül fog megnyilvánulni. And therefore we can only pray to qualify for that mercy. És ezért csak imádkozni tudunk, hogy legyünk képesítettek erre a kegyre. To be able to understand the expanse of the spiritual world. Hogy képesek legyünk megérteni a lelkivilág kiterjedését. But that's not the highest. De ez nem a legmagasabb. There's another platform which is even higher. Van egy másik szint, ami ennél magasabb. It's called Kevala. Amit úgy hívnak, hogy Kevala. Mañjarī Swami. Vagy Gyána-szúnya. It means to have no knowledge. Ami azt jelenti, hogy nincs tudás. The ability to be devoid of knowledge of Krishna's Aishwarya, or his opulences. Hogy teljesen figyelmen kívül hagyják Krishna Aishwarya, vagy fenséges potenciáját. To not know that Krishna is God. Nem tudják, hogy Krishna Isten. And to even hear it suggested is a disturbance. Még hogyha hallják is, hogy valaki erről beszél, akkor így elutasítják. When Uddhava tried to suggest to Nanda Maharaj about the glories of his son, when Uddhava tried to suggest to Nanda Maharaj about the glories of his son, amikor Uddhava próbálta ezt említeni Nanda Mahārājnak, hogy milyen dicsőséges a fia, Nanda Maharaj really objected. Nanda Mahārāja teljesen elutasította. He said, what are you trying to say? My son is God. Azt mondta, hogy miről beszélsz? Azt mondod, hogy a fiam az Isten. What do you take me for? Mit mondasz róla? How could he be God? Hogyan lehetne ő Isten? Every morning he carries my shoes on his head. Hát minden reggel hozzá a fején a cipőmet. How could you say he's God? Hogy mondhatsz ilyet, hogy ő Isten? God is the supreme absolute truth. Isten ő a legfelsőbb abszolút igazság. I've never seen anybody who lies better than my son. Én senkit sem láttam, aki olyan jól hazudik, mint a fiam. He really objects. Teljesen elutasítottam. And he says, dude, you're trying to make me feel better by telling me how great a son I have? És akkor mondta Uddhavának, hogy most azt hiszed, hogy ettől jobban érzem magam, hogy erről beszélsz, hogy milyen nagyszerű a fiam. You're making me miserable. Mindig csak problémákat okoz. All I know is he's my son. Én csak annyit tudok, hogy ő a fiam. And I miss him. És nagyon hiányzik. Where did he go? Hová ment? Doesn't he remember his parents? Nem is emlékszik már a szüleire. Wherever I go, all I see is my son. Akárhol mennék, én csak a fiamat látom. I leave the house trying to forget about him, but I see the forest, I see the pasturing grounds, I see the cows. All I see is my son. Kimegyek a házból, hogy emlékezzek rá, de ahogy meglátom a legelőket, az erdőt, a teheneket, akkor mindegyikük a fiamra emlékeztet. And this is what Nanda Maharaj knows. Nanda Mahārāja ennyit tud. That's all he needs to know. Ennyit kell tudnia. Gyána-szúnya. He knows nothing about Krishna's opulences. Semmit sem tud Krishna fenségéről. All he knows is Krishna's my son. Annyit tud, hogy Krishna a fiam. So this is the Samvit potency. Ez a Samvit energia. This is the most complete. És ez így a teljesen teljes. Ez a tudás, ami van. And Rādhārāṇī, she is the personification of Krishna's Ladina potency. És Rādhārāṇī, ő Krishna Ladina potenciájának a megtestesítője. When Krishna wants to enjoy, amikor Krishna szeretne élvezni, of course Prabhupada always explains when we use this word when, it could be quite confusing. És persze Prabhupada sokszor azt mondja, hogy a szót használjuk, hogy amikor, az eléggé zavaró. Because as soon as we say when, it suggests there's some beginning point.
Mert amikor azt mondjuk, hogy valamikor, vagy amikor, akkor az azt jelenti, mintha lenne valami kezdő időpont. What do you mean, when Krishna wants to enjoy? Mit értesz az alatt, hogy amikor Krishna élvezni akar? Never is time when he's not enjoying. Sosincs olyan, hogy ő ne élvezne. So how can you say when Krishna wants to enjoy? Hogy lehet ilyet mondani, hogy amikor Krishna élvezni akar? But we have to say it. De valahogy ki kell mondani. But please try to understand. De kérlek, próbáljátok ezt így érteni. Krishna is always enjoying. Krishna ő mindig élvez. And when Krishna enjoys, És amikor ő megjelenik, he can't enjoy anything in this material world. akkor itt semmit sem tud élvezni ebben az anyagi világban. There's nothing in this world that's attractive to him. Semmi sincs ebben a világban, ami vonzaná őt. And when he comes to this world, he's not attracted to anything in this world. Amikor eljön ebbe a világba, semmi sem vonza, ami ebben a világban van. Who were we speaking the other day? Oh, it was here. We were telling a class the other morning. Egyik reggel itt tartottam leckét, Prabhupada had said that when Krishna comes to deliver the sadhus, hogy arról beszéltünk, hogy Prabhupád mondja, hogy Krishna azért jön el, hogy felszabadítsa a szádukat. he's quoting the verse Paratranaya sadhunam vinasya chatusata. And when Krishna comes to deliver the sadhus, he says actually he doesn't come to deliver the sadhus. Ezt a verset idéztük, és akkor itt mondtam, hogy amikor Krishna eljön, hogy felszabadítsa a szádukat, ő igazából nem azért jön, hogy felszabadítsa a szádukat. He says because the sadhus are already delivered. Mert a szádukról már úgyis fel vannak szabadulva. And he explains that who is a sadhu? És elmagyarázza, hogy ki egy szádu. The sadhu is not simply a worldly moralist. Egy szádu nem egy világi erkölcsös ember. He says the sadhu is a devotee. Egy szádu egy bakta. And a devotee is sagunan samati kaitan. Devotee is above the modes of material nature. Egy bakta felekkel az anyagi természetnek. He's not in the modes of material nature. He's already transcendental. Felett áll az anyagi természet kötőerőnek, ő már transzcendentális. So, how can we say that Krishna is coming to deliver the sadhus? The sadhus are already delivered. Szóval hogy mondhatnánk, hogy Krishna eljön, hogy felszabadítsa a szádukat? Hát a száduk már így is fel vannak szabadulva. He says, therefore, when Krishna comes, he's coming for some inner purpose. És azért azt mondja, hogy amikor Krishna eljön, neki vannak belső okai. He says he wants to satisfy the innermost desires of his devotees. Ő ki akarja elégíteni a baktáinak a legbensőbb vágyát. He wants to allow himself to be seen by them. Azt akarja, hogy ők láthassák őt. And therefore he comes for that purpose. És ezért jön el. Because the devotees' hearts are already completely pure. Mert a baktáknak a szíve már eleve teljesen tiszta. Therefore when Krishna comes, he comes not because he has any interest in this material world. Ezért amikor Krishna jön, nem azért jön, mert érdekelne bármi is ebben az anyagi világban. Because there's nothing material that can attract him. Mert semmi anyagi nem érdekli őt. Only his devotee. Csak a baktái. And therefore, what greater devotee can attract Krishna than Mañjarī? És ezért ki a legnagyobb bakta, ki tudja mozdani Krishnát, ez Rādhārāṇī. So, therefore, she is the personification of Krishna's pleasure potency. Ő Krishna gyönyörűadó energiájának a személyesülése. And therefore, Prabhupada is saying here, we pray to Rādhārāṇī because she is the pleasure potency of Krishna. Itt azt mondja Prabhupád, hogy ma azért imádkozunk Srimati Rādhārāṇīhoz, mert ő Krishna gyönyörűadó energiájának a megszemélyesülése. Krishna means all attractive. Krishna azt jelenti, hogy mindenkit vonzó. Radharani is so great that she attracts Krishna. De Rādhārāṇī ő olyan hatalmas, hogy ő vonzza Krishnát. Krishna is all attractive. Krishna mindenkit vonzó. And she is attractor of Krishna. És Srimati Rādhārāṇī, ő pedig a mindenkit vonzónak a vonzója. So what is the position of Srimati Radharani? Mi Srimati Rādhārāṇīnak a helyzete? We should try to understand this day and offer obeisances to Radharani. A mai napon ezt meg kell értenünk, és fel kell ajánlanunk a hódolatunkat Rādhārāṇīnak. Radhe Vrindavaneshwari.
Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishwabhanu Suti Devi Pranamami. Our business is A mi dolgunk, Radhārāṇī, you are so dear to Krishna. Rādhārāṇī, te olyan kedves vagy Krisnának. So we offer our respectful obeisances unto you. Mi felajánljuk neked a hódolatunkat. Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vishwabhanu Suti Devi Pranamami. I offer my respects to Radhārāṇī, whose bodily complexion is like molten gold. Felajánlom tiszteletes hódolatomat Śrīla Nirañjana, akinek a testszíne olyan, mint az olvat arany. And who is the queen of Vrindavan? Aki Vrindában királynője, You are the daughter of King Vishwabhanu. Vrishabhanu király leánya, You're very dear to Lord Krishna. aki nagyon kedves az Úr Krisnának. Radhārāṇī is Hari Priya, Rādhārāṇī, ő Hari Priya, very dear to Krishna. nagyon kedves Krisnának. So if we approach Krishna through Radhārāṇī, Hogyha mi Krisnát Rādhārāṇin keresztül közelítjük meg, through the mercy of Radhārāṇī, Rādhārāṇinak a kegyén keresztül, then it becomes very easy. akkor ez nagyon könnyű lesz. If Radhārāṇī recommends, Ha Rādhārāṇi ajánl, this devotee is very nice. ez a bakta, ez nagyon kedves. Then Krishna immediately accepts, Akkor Krisna azonnal el fog fogadni. however fool I may be. Bármennyire is ostoba vagy. That's the part that really, Ez a lényeg. I mean, I had to lead up to that point. Erre a pontra szerettem volna kifejezni. You know, because we always think, like, wow, like, I gotta be something pretty great for Radhārāṇī to recommend me. Mert máskülönben azt gondoljuk, hogy valami más képesítés is kell ahhoz, hogy megkapjuk simán a Rādhārāṇi kegyét. Prabhupada saying, no, however much of a fool I may be, Krishna will accept. De Prabhupád azt mondja, hogy bármennyire is ostoba vagy, Krishna el fog fogadni. That is her magnanimity. Ez az ő csodálatossága. She's the topmost Mahabhagavata. Ő a legfelsőbb Mahabhagavata. She thinks everyone's serving Krishna except herself. Ő úgy gondolja, hogy rajta kívül mindenki Krisnát szolgálja. So, even if I'm the greatest fool, Hogyha még én vagyok a legnagyobb ostoba, even if I have no qualification, hogyha nincs semmi képesítésem, if somehow we can just make an appeal to her, hogyha valahogy kérelni tudjuk őt, pray for her mercy, imádkozni tudunk a kegyéért, do something, anything that could possibly please her. csinálj valamit, bármit, akármit, ami elégedővé teszi őt. She's not going to recognize us by some external show. Ő nem valami külsődleges show miatt fog bennünket felismerni. These things don't attract her. Ezek nem vonzák őt. But if you actually want to do something to assist her in pleasing Krishna, De hogyha szeretnétek segíteni őt, hogy elégedetté tegye Krisnát, she is a magnanimity personified. akkor a csodálatossága meg fog nyilvánulni. She breaks it open. Akkor teljesen ki fog nyitni. And of course, as we understand, the best manifestation of her mercy to break open that magnanimity is why she comes and appears as Chaitanya Mahaprabhu. És persze tudjuk, hogy az ő kegyességét és csodálatosságát a legkönnyebben abban a formában tudjuk kinyitni, vagy hozzájutni, ami az Úr Chaitanya Mahaprabhu. Who is Krishna himself, Aki Krishna maga, but accepted the bhava, the mood of Radharāṇī. de elfogadta Rādhārāṇinak a báváját, a hangulatát. So Prabhupada is explaining this point here. Prabhupád elmagyarázza ezt itt. He says, however fool I may be, Bármilyen ostoba is vagyok, that if we try to catch Radharāṇī's mercy, it becomes very easy. hogyha megpróbáljuk elérni Srimati Rādhārāṇinak a kegyét, akkor mindez nagyon könnyűvé válik. Therefore Prabhupada says, in Vrindavan you'll find all the devotees, they're chanting more Radharāṇī's name than Krishna's name. És Prabhupád azt mondja, hogy ezért láthatjátok, hogy Vrindávonban a bakták Srimati Rādhārāṇī nevét többet éneklik, mint Krishnának a nevét. Wherever you'll go, you'll find the devotees addressing Jai Radhe. Bárhová is mentek, akkor fogjátok látni, hogy a bakták úgy köszönnek egymásnak, hogy Jai Radhe. You'll find still in Vrindavan. És ezt még a mai napig láthatjátok They're glorifying Vrindávonban. Radharāṇī. Dicsőítik Rādhārāṇit. They're more interested in worshipping Radharāṇī.
Jobban érdekli őket, hogy Rādhārāṇī imádják. Because of however fallen I may be, Mert bármilyen ostoba is vagyok, if some way or other I can please Rādhārāṇī, hogyha bárhogy is, de elégedetté tudok tenni Rādhārāṇīt, then it is very easy for me to understand Krishna. akkor nagyon könnyű lesz a számomra, hogy megértsem Krisnát. So we should meditate on Rādhārāṇī in this way. És így Śrīmati Rādhārāṇī így módon kell meditálni. We should meditate on her mercy and her magnanimity and her compassion. Kell meditálnunk a kegyén, a csodálatosságán és a könyörületességén, And her mood. és a hangulatán. Her mood is let me bring others forward. És az hangulata az az, hogy hadd menjenek mások előre, ők menjenek Krisnához. Gopi Bharta Parakamalayur Dāsī Dāsī Anudas. That's the mood to bring others forward. And she gets a pleasure 10 million times greater by bringing others forward in their relationship with Krishna. Ez a hangulat, hogy másokat tol előre, és 10 milliószor nagyobb boldogságot tapasztal ebből, mint hogyha ő maga van Krisnával. This is how we get Radhārāṇī's attention. Ez az, ahogy kell értenünk Śrīmati Rādhārāṇīt. It's not so cheap. Ez nem egy olcsó dolog. It's not you can raise your hand. Nem lehet, hogy csak oda mész, rázod a kezedet, felemeled a kezed. You want to get her attention, then understand her mood. Hanem akkor tudod felhívni magadra a figyelmét, hogyha megérted a hangulatát. Let others go. Hagyd, hogy mások menjenek, Let me stay behind. és maradj a háttérben. Let me bring them forward. Hagyd menjenek ők előre. Let me please her and stay even farther behind. Hagyd tegyék ők elégedetté, és akkor így menjenek tovább. She knows. És akkor ő fogja tudni. She'll recognize. Ő fel fog ismerni. We'll get her mercy. És fogja adni a kegyét. And this way, if we remember this on this auspicious day, És ha ezen a kedvező napon erre emlékeztek, and remember her magnanimity and compassion, hogy emlékezünk az ő csodálatosságára és a könyörületességére, and her mercy, és a kegyére, that even an unqualified fool hogy még egy képesítetlen ostoba, can remember something about Radhārāṇī. ő is tud emlékezni, vagy mondani valamit Śrīmati Rādhārāṇīról. Okay? It's 11 o'clock. 11 óra. Thank you very much. Hare Krishna. Köszönjük szépen.